következik a Sárgány Center és környéke. Aki még nem járt erre, annak elmondom, hogy ez egy ilyen olcsó kínai piac. Én magam sem voltam még ott, a Google Street View-n láttam, illetve több ismerősömtől hallottam már. Nagyjából 2,5 óránál járunk, és a 10 kilométer is nem sokára letudjuk. Érkezünk a kalandunk közepe fele, de még nem vagyunk ott. Na, irány tovább! Az útvonal tervezésénél azt néztem, hogy egyszer csak elfogy az út és egy kerítésbe ütközik sorompóval, de úgy néz ki, itt is tovább tudok menni a sínek mellett. Később, ahogy beérek a városba, egy hatalmas sínhálózaton át kell majd jutnom valahol, ahol véget ér az autóút, de jó esetben keresztül tudok menni ezen az aluljáron. Az utolsó kihívásom pedig, hogy átverekedjem magam a Váci utcai turistákon, mielőtt megérkeznék a célhoz. Itt fogok visszamenni, már megint át kell mennem a reptéri út alatt, és akkor majd arra ott megyek hátra, és jobbra el a Sárgány Center fele. Ismét kis utcákon folytatom az utat a reptérről a város felé, hogy elkerüljem a nem túl impozáns üllőit és a kocsikkal teli Ferihegyibe vezetőt egészen a 0 kilométerkőig. Már Pest-Szentlőrincnél járok, és hamarosan odaérek a felüljáró utáni kerítéshez. Nem megy egy nyitvatartást írnak ilyen, hogy mikor van ebédidő, mennyire magyar van mögötte. Ha minden igaz, ez a felüljáró visz át minket a Sárgány Centerhez. Na, ezt most úgy kiadjuk, és elmegyünk arra tovább egyenesen. Most jutottunk el a 3 órához, még sehol nem járunk. Egy nem várt sorompóba ütköztem az út végén, de mivel ránézésre simán át lehet menni mellette gyalog, ezért gyorsan körbenéztem, látta bárki, majd átslisszantam. Tudom, hogy ez egy ipari telep, de hát milyen jól néz ki. Távolban már láttam a reptéri bevezetőnek a felhajtóját. Egész közel vagyunk már a városhoz. Ez egy Kispest, 19. kerület, és véget ér 18. Nem mondanám, hogy óriás különbség van, de azért talán egyel nagyobbak itt a házak, vagy talán egyel modernabbak, de nem mindegyik. Visszatértünk az Üllői útra. Zöld a lampa, ahol egy villamos, megyek. Csak egy saroknyit vagyunk az Üllőin, ezen a részen se jártam még soha. Annyi új dolgot látok. Ezt a valamit nézzük. Fogalmam sincs, hogy mi lehet, de milyen jól néz ki. Túloldalon pedig ez a Trafik per kocsma található. Jól néz ki. Ezt a valamit nézzük. Fogalmam sincs, hogy mi lehet. Mindig is az volt a problémám a reptérrel bevezető úttal, hogy annyira csúnya. De azt hiszem, megtaláltam a legjobb alternatívát. Hát mennyire jól néznek ki ezek a házak. Még templom. De így, hogy közelebb értem. Még egy templom. Vagyunk az Ady Endre úton. Még mindig Kispest, amúgy szép környék. Eljutottunk a 15. kilométerig. Fáj mindenem! Most érkezünk el Budapest egyik legizgalmasabb részéhez. Akinek nem jut eszébe egyből, hogy honnan ismerős ez neki, hamarosan megmutatom. De talán már ebből az épületből is látszik. Érkezünk a házhoz, ahol a 90-es évek végétől minden este megfordultunk ki rövidebb, ki hosszabb időn át. A tér, ahol a családunk, barátaink laknak. Aki még nem jött rá, azoknak mutatnám, hogy hol vagyok, ez itt a Vekerle telep. Új élet vár, felejts el minden. Ezen a mesebeli téren forgatták a Barátok Köztház külsejét és a parkot, de az épület belső a Rózsa kávéházzal együtt már az RTL stúdiójában volt megépítve. Ez még mindig a Kós Károly tér, a Vekerle telep szíve. Nagyon hangulatos itt a stílusa az építészetnek, külön kisváros. Kiértünk a Vekerle telepről, már van a József Attila lakótelep, annak a háta mögött vagyunk, és
balra fogunk menni, Emres erdő utcának a végén. Még egyszer utoljára bemegyünk egy kis erdős területre. Szerintem ez lesz az utolsó már itt Budapesten belül. Közeledünk a belvároshoz, de azért még messze a cél. Ez itt, ahol járok, Ferencvárok. Ezt is Gyáli útnak hívják, de egyel feljebb van, mint a Gyáli út. Mindjárt ott vagyunk a Grupa Arénánál. Szerencsére gond nélkül átjutottam a sínek alatt ezen a meglepően hosszú és sötét alagúton át. Itt jön be a Ferihegyi bevezető út, és csatlakozik be a Nagykörútba. Nem lehet mindig igazam. Itt már láthatjuk is az arénát. Aréna? Nem, mi ez? Ez a Puskás? Mondom, hogy nem értek a focihoz. Most járok 20 kilométernél. Ha minden igaz, már egy másfél óra van hátra, 6 kilométer még. Nem baj, most már hamarosan elérjük a célt. Itt vagyok a klinikáknál, Nagyvárasztér. Eléggé elszáradtam már, de itt már is felős. Ki gondolta volna, hogy egy kórház lehet szép? Hivatalosan is beértünk a belvárosba, ez egy gyönyörű épület, nem tudom mi lehet, viszont ott van mellettünk a Nemzeti Közszolgálati Egyetem, valamint mögötte a régi Bárka Színház, sajnos az már bezárt. Haladok a Haller utcán, a Robolónk ezerrel, mindjárt ráfordulok a Balázs Béla utcára, és irány egyenesen a belváros kellős közepe. Na ez már klasszik Budapest. Milyen szépen felújították ezt az utcaszakaszt. Az épület is jól néz ki, de ezek a padok is aranyosak. Imádom az ilyen jellegű épületeket. Ahogy érek be a belvárosba, szebbnél szebb épületek jönnek szembe, mindegyik különleges valamilyen módon. Amikor van időm, sokat szoktam sétálni, akár cél nélkül is, és csak bámulom az épületeket meg a parkokat, amiken keresztül megyek. Ezer arca van ennek a városnak, és mindig látok vagy tanulok valami újat a felfedezéseim alatt. Remélem meg tudom mutatni nektek egy olyan oldalát a városnak, amit eddig nem feltétlenül láttatok. És most érkezünk a Ferenc körútra. 5,5 órája jövünk, most jutottam el a Bakács térre, közel a célra. Ismét egy meglepően szép kórház. Tádai utca szintén a legszebb részei közé tartozik Budapestnek. Nem kell sötétedni, jönnek a fények. Mindenkinek nagyon hálás vagyok az eddigi lájkokért, meg hogy ennyien feliratkoztatok és kommenteltetek. Nem hiszitek el, hogy milyen jól esik. Óriásiak vagytok. Nagyon sokat segít minden egyes kattintás, hogy több emberhez eljussanak a kalandjaim, ezért megköszönöm, ha ezt a videót is lájkoljátok. Az érzelmes percek után haladjunk tovább, és nézzük meg az utolsó szakaszt, a belváros szívét. A külső kerületek nem is feltétlenül, de Pest belvárosa egyszerűen gyönyörű. A hely, ahol a régi és modern összeér, ahol a budapesti és a turista találkozik. Váci utca. Emlékeztek, hány emberrel találkoztam napközben? Nagyjából 0. Ehhez képest. Vörösmarty tér. Megérkeztem. Itt vagyok a Clark Ádám téren, mögöttem a 0 kilométerkő, illetve a vár,
6 óra 14 percen betelt. Nem jutottam el a 26 kilométerig, de közel volt. Remélem tetszett, örülök, hogy velem tartottatok. Köszi a figyelmet, sziasztok! A következő alkalommal is Budapesten fogok sétafikálni, csak több lesz a bozótos. Oké.